Jelenleg az egyesületünk Dél-Magyarország, Kelet-Magyarország egyik legnagyobb kézlabda egyesületévé vált. A szisztematikus munkánknak az eredménye, hogy alapvetően az óvodáskortól egészen orvosházán a főiskoláig tudjuk biztosítani a sportolási lehetőséget a gyerekeknek, a fiataloknak. Ezt úgy érzem, hogy nagyon fontos a jelenleg a sportolásra való rászoktatás a gyereknek, hisz a kézlabda az egyik olyan sportág, ami nagyon kemény fegyelmet munkát igényel, nagyon céltudós munkát igényel. Én úgy gondolom, hogy ez minden vonatkozásban segíti a gyerekeknek az egyéb szerepét is majd az életben. Így a tanulásban, így a munkában való megszokás hozzáállást. Én azt hiszem, hogy az egyesületünknek ez a munkája jó érzőkövet azon keresztül is, hogy jelenleg 8-9 csapatot játszhatunk, működtetünk a kis térségben, vagy ezen a területen, ami fölöleli orvosházajárást, mezőkovászajárást. Vannak kihezett tagozataink, ahol a mi elképzelésünk, illetve a mi edzőink által vannak a gyerekek edzve, motiválva a sportág felé. Azt az el kell mondanom, hogy természetesen nem minden gyerekből lesz kézlabdázó vagy sportoló, olyan értelemben, hogy az élsportot választja, de mindenféleképpen elősegíti a felépítésüket, testi fejlődésüket, szellemi fejlődésüket az, hogy a sportban itt eltöltenek 2-3-4, illetve több évtizedet is. A munkánknak úgy érzem az egyik legnagyobb szerepe, jelentősége, hogy ebben a 4-5 évben, amit így folytatunk ebben a fölállásban, már olyan visszajelzése is van, hogy több játékosunk jelenleg az M1B-s osztályú felnőtt csapatunkban játszik, és ez azt is jelenti, hogy a gyerekek, akik elkezdik a munkát, mind amit látták itt a különböző edzéseken, amit most végignéztek, komolyan is veszik, és úgymond a tanulásban is elérnek olyan szerepet, hogy a tovább tanulásban is főiskolát egyetemet végzett játékosaink vannak. Ebben a fölállásban egy kicsit visszatekintek arra is, hogy a szép eredmények mellett, hogy több olyan sportolónk is valaki jelenleg a magyar válogatott tagja. Bódi Bernadettet említeném, aki valamikor itt kezdte orvosházán ennek a klubnak az elődjében a játékát. Hát mindenféleképpen ugye most már ez is olyan sportág fejlődött, hogy minél korábban kezd az ember, annál eredményesebb tud lenni. Nekünk már óvodáskortól vannak gyerekek, akik elkezdték a munkát. Ott még olyan rászoktató edzések vannak, magát a sportot megszeretni. Úgyhogy itt, amit már az előbb is említettem, nem biztos, hogy mindenkiből kézlabdázó válik, hanem elkezdik kiskorról, megszereti a sportot, megszereti a mozgást. Ugye azon belül, hogy a kézlabda az egyik, nem azért, hogy a saját sportágon mondjam, de egyik olyan sport, ami mindent megmozgat, hisz itt kell atlétikával, sőt, atlétikával kezdjük az alapokat, futás, ugrás, etc., dobásokat, és hogy akkor áll majd össze egy bizonyos képi a kézlabda. Tehát én úgy érzem, hogy aki elkezd kézlabdázni, az megszereti magát a sportot is, a sportágakat is. Igen, azért is érdemes a kézlabdával vagy a sporttal foglalkozni, mert azon belül, hogy magát a testit edzi, nagyon sokat segít a szellemi fejlődésébe, hisz itt is a gyerekek, amikor eljönnek ide, akkor már valamilyen szinten föl kell készülni, tehát meg kell tanulni a leckét, a feladatot, ami az iskolákban van. Ilyen értelemben mindenféleképpen segíti, sőt, hogy emellett, mivel fegyelemre szoktatja, ugye be van osztva nekik szinte minden idők, mikor délután ezek a gyerekek, akik már a serdőkort elérik, heti 5 edzésen vesznek részt, plusz 7 végén versenyeznek, tehát nagyon szépen be kell neki osztani az idejét. Én úgy érzem, hogy ez nagyon fontos szerepe van abban, hogy a rendszeretetre nevelje, és ugye be kell neki osztani az idejét arra is, hogy a tanulásra is jusson mindenféleképpen ideje. Én úgy hiszem, egy ilyen komplex dolgot tud adni a sport, megszeretteti vele a munkát, megszeretteti vele a fegyelmet, és megszeretteti azt, hogy az egymáshoz való viszonyunkat. És azon kívül, ugye, hogy itt elég kemény, nem akarom mondani, hogy a kézlabda egyik legkemény, szinte küzdő sportá válik, de mikor egymás ellen játszunk fent a pályán, akkor ellenfelek vagyunk, de nem ellenségek. Utána, amikor vége van egy mérkőzés, akkor szépen barátilag elbeszélgetnek egymással a gyerekek, a játékosok. Elég fiatalon kezdtem el ezt a sportot űzni. Olyan 8-9 évesen kezdtem el, egész fiatalon. Kicsiknél kezdtem,
szivacskézilabdáztam egy jó darabig. Ott szerettem meg igazából a kézilabdát. Aztán úgy fokozatosan léptem előre. Serdülő, ifi és egyre feljebb. Most jelen pillanatban a felnőtt kerettagja vagyok. Jó a csapat, összhang, egymásért tudunk küzdeni, ez a küzdeni tudás, és így szereztem önbizalmat magamnak, tehát ez az önbizalom növelő dolog. Igazából ezzel szerettem meg a kézilabdát, így szerettem meg. Szeretném, hogy megmaradjon, ameddig bírom, addig csinálom. Ne adj Isten, egy komoly sérülés nem kívánom. Úgyhogy ameddig bírom, addig csinálom, és próbálok minél jobban teljesíteni. Ugye napközben iskolába járok, egész délelőtt, utána délután tudok tanulni, és utána este edzés. Este már nem sok időm van, de így nagyjából úgy össze tudom egyeztetni így az edzésekkel. 5 edzésünk van, plusz 2 délelőtti edzés, és akkor egy kicsit nehezebb úgy a tanulással összehangolni, de általában veszem az akadályokat.